Támogatónk az Antikolik cumi süvegek forgalmazója AMA. Sejmesen lágy szívóka és önsterilizáló funkció. Még a férjem számára is csak egy fikció volt, tehát senki más számára nem volt létező dolog, csak nekem. Én lehetek szarul, lehetek nagyon szarul, nekem nem kell erősnek lennem. Az én gyógyulásomat az segíti, hogyha erről beszélünk, és nem az, hogy mindenki hülyének néz, és úgy csinál, hogy kész, slussz, passz, ő nem létezett. Szégyenérzet, bűntudat. Belázasodtam, rám jött a hasmenés, és menstruálni kezdtem egy azon pillanatban. Nyitom! Sziasztok! Sziasztok! A mai adásunkban Timi történetét folytatjuk. Ugye ott hagytuk abba, hogy volt egy nagyon tragikus élethelyzet az életedben. Hogyha az előző videókat megnézitek, akkor, és lemaradtatok róla, akkor ti is meg tudjátok nézni, hogy miről van szó. Elveszítettél egy babát, és utána padlóra kerültél? Vagy ez hogy néz ki? Tehát, hogy megszülted a babát? Igen. Vége lett a történetnek, és akkor az ember hazamegy, és akkor mi van? Hát olyankor az van, hogy az ember hazamegy, és bedurrannak a mellei, mert ugye tejet akar termelni, és 4 napig pokolian fájt. Mi hát akkor... tulajdonképpen, mint egy élő babád lenne, ugyanazok a folyamatok lezajlanak. Igen, annyi, hogy erre úgy tudom, hogy lehet talán gyógyszert kapni, én nem kaptam rá gyógyszert, hanem jegeltem, és mit tudom én, eszem borsment, vagy valami teát ittam, és így nagyon szajkóztam magamnak, hogy nincs baba, nincs kit szoptatni, ez múljon el. Mi közben lakásvásárlásban voltunk, tehát mentünk ezekben a napokban a közjegyzőhöz, meg a nem tudom én hova, hitelfelvétel volt folyamatban. Ugye azért csináltatok, hogy jön a baba. Így van, igen. És hogy egy csomó olyan szállat kellett elvarni, ami a baba miatt indult el. Igen, és adásul nem is elvarni, hanem folytatni. Tehát, hogy a lakásvásárlást nem mondhattuk vissza semmi ilyesmit, és muszáj volt, hogy pörögjön a dolog, tehát ezt intézni kellett. És aztán ez ugye nyár volt, akkor én lemondtam minden órámat, egy hónapra így tápézre mentem így a vállalkozásomból, és hazamentem abból egy pár hétre Miskolcra. Anyuhoz? Igen, anyához, akkor hazajött velem egy kicsit a férjem, és utána ő visszajött, és akkor kezdtem el írni a blogot ott. Én leültem így a géphez. De miért mentél el Miskolcra egyébként? Hogy anyaközelség ott legyen, vagy legyen egy nő, aki tud vigasztalni? Mert nem akartam itt egyedül lenni. Uh-huh. Tehát ugye a férjemnek vissza kellett menni dolgozni egy pár nap után, és akkor az lett volna, hogy én akkor reggeltől estig ugye, hát egyedül vagyok, mert nyilván az ismerőseim, ők ugyanúgy dolgoztak volna, barátok, tehát maximum este tudtam volna velük találkozni. És én úgy emlékszem, hogy erre így ebben a formában nem is vágytam, hanem egy kicsit így el akartam bújni, és akár így semmivel se foglalkozni. És akkor újra gyerek lettél egy kicsit, hogy anya főzött rád, hozta a teát, összebújtatok, nem, egyáltalán nem. Medence picit hátra billent, és fújjuk ki. Fenekedre picit rászorítasz, mozgass meg a csigolyákat. Anyával is teljesen más volt a viszonyom egészen sokáig. Nem is, tehát ebben a gyászfeldolgozós folyamatban jutottam el egy olyan pontra is, hogy az anyával való kapcsolatom is megváltozott, de még ebben a stádiumban itt a veszteség kapcsán én azért alapvetően ilyen távolságtartó voltam, és őt is, meg a férjemet, meg mindenkit inkább boxzsáknak használtam, és azt vártam végül is tőlük, hogy ezt így valamennyire tolerálják. És hát nyilván tehát azért ezt tolerálták. Szurkálni mindenkit, hogy... Nem direkt, csak ugye nehéz volt megtalálni például a hangot velük, hogy erről hogyan lehet beszélni. Tehát most a saját anyámmal is, hogy beszéljem meg azt, hogy ez történt, ezt hogy beszéled meg egy héttel a történtek után, vagy 2 héttel a történtek után. Tehát ez egyébként a környezetednek is nagyon nehéz, mert eleve itthon Magyarországon ezt nagyon nem tudjuk mi kezelni. Tehát vagy az európai ember nagyon nem tudja kezelni a gyászt, a halált, amúgy sem. És akkor egy kisbaba... És az is egy olyan kisbaba, akit senki nem ismert. Igen. Tehát azt a kisbabát ugye egyedül én éreztem, nyilván ultrahangfelvételen látták, de igazából még a férjem számára is csak egy fikció volt. Tehát senki más számára nem volt létező dolog, csak nekem.
És ezzel nagyon sok helyig nagyon egyedül éreztem magam, és valószínűleg a blogot is ezért indítottam, mert én ezt az egész történetet kiírtam magamból, és utána jelentettem meg egy sorozatba a blogon. És akkor éreztem azt, hogy ebben így tudok gyógyulni, mert ugye jöttek visszajelzések, hogy ez másokkal is megtörtént. Uh-huh. És akkor éreztem azt, hogy nem vagyok egy ilyen rakás, szerencsétlenség, egy kapuktojás, hanem ezen mások is keresztül mentek. És ez így nagyon sok erőt adott, és igazából a családtagjaim is ezen keresztül ismerték meg a történetet, és nekem ez könnyebbség volt, hogy senkit nem kellett leültetnem magam elé, hogy most tessék, hallgassd végig, hogy ez hogy történt, hanem elolvasta a blogom. Próbáld előre kihozni. Egy, két, hát jó, még egyen. Bal. Tulajdonképpen pszichológus helyett használtad a tollat, vagy a klaviatúrát, meg az, hogy senkivel, aki közel áll hozzád, nem tudtál gyakorlatilag erről beszélni, nincs erre közös nyelv, és akkor a lelked legmélyéből elkezdtél írni, tehát ami jött. Én azért azt gondolom, hogy amennyire ezt lehetett, próbáltam is róla beszélni, de ez nem volt olyan jó módja, mint az írás, mert ugye sokak úgy voltak vele, hogy nem akarnak fájdalmat okozni, és hogyha erről beszélünk, akkor az fájdalmat okoz. De nekem az is nagyon nagy fájdalmat okozott, hogyha erről nem beszélünk, mert ez megtörtént. Hát, és ugye mindig ez volt a fura, hogyha valakinek meghal a nagymamája, aki ott élt 80 évet, a nagyiról beszélünk, akkor most a 21 hetes magzatról miért nem beszélünk, ő is ott volt. Akkor ezt így miért kell elvágni? És igazából a bloggal is, és ezzel az egésszel ezt akartam erősíteni, hogy az én gyógyulásomat az segíti, hogyha erről beszélünk, és nem az, hogy mindenki hülyének néz, és úgy csinál, hogy kész, slussz, passz, ő nem létezett, mikor én pontosan tudom, hogy létezett. Milyen hosszú idő volt, amíg így kiírtad magadból, amikor már mindenkinél téma volt, tudtatok róla beszélni, nem voltak ilyen összesúgások a hátad mögött, mert gondolom ezzel is meg kellett birkózni, hogy elmentetek egy baráti társaságba, ha egyáltalán elmentetek, akkor hogy távolságot tartanak a barátok, mert hogy hogyan lehet arról beszélni, hogy milyen jó buli volt múlt héten, amikor te valószínűleg erről nem tudsz beszélni. Gondolják ők, ez az ő fejükben van benne. A te fejedben már az volt, hogy jobban vagyok, beszéljünk róla, stb. És beszélhetek más témáról is. Hát azért ez egy hosszú folyamat volt, és voltak benne ilyen szakaszok, tehát voltak olyan pillanatok, amikor én is azt hittem, hogy már túl vagyok valamin, és aztán megint jött egy mélypont. Ez egy depresszív állapot, ez a mélypont? Vagy ugye jönnek ezek az önhibáztatás, hát önhibáztatás, szégyenérzet, bűntudat. Uh-huh. Az, hogy egyszerűen főleg más nők, és nagyon sok ismerősöm lett várandós akkoriban, és nem tudtam ezzel megküzdeni. Kettő. És az utolsóval engedd le a vállat, szedd el a fotkát, fordítsd a fejed, és nézzen a túloldalra, és cserélgetj. Tudod határozni ezt a pillanatot? Nyilván ez nem egy pillanat, hanem egy hosszú folyamat, de amikor úgy fellélegeztél, és volt egy ilyen váltás, hogy az idő hozta meg, azzal együtt, hogy sokat dolgoztál magadon, vagy valamilyen helyzet, vagy valaki mondott valamit, amire azt mondtad, hogy tényleg végül is én normális nő vagyok, vagy egy rendben lévő anya. Nekem ez több, tehát volt, ugye ez augusztus elején történt, és decemberig elég jól elevickeltem, hát úgy, hogy mondom, megszakítottam viszonylag sok barátságot, bizonyos embereket kerültem, ilyesmi, és aztán január elején vettem észre, hogy ez nem frankó, hogy annyira dühös vagyok, annyira önpusztító gondolataim lettek, és akkor segítséget kértem, elmentem egy ilyen gyászterapeutához, és ez egy 3 órás beszélgetés volt, és ott annyi volt a dolgom, hogy én beszéljek. És ott nagyon sok minden felszakadt, de olyan, hogy hazamentem, belázasodtam, rám jött a hasmenés, és menstruálni kezdtem egy azon pillanatban. Utána megint ugye... Az elengedés része. Tehát az egy nagyon fontos, momentum volt. Aztán utána, hát ugye már elkezdtünk dolgozni így a következő kisbabán, ami ugye úgy nézett ki, hogy meg ez volt a fejembe, ezt sugalt így a külvilág, és hogy Uramisten, azonnal kell egy kisbaba, mert hát én csak akkor leszek ugye újra teljes értük, hogyha azonnal összejön. De ugye nekem felborult teljesen a ciklusom, ami kötődik ugye a PCOS-hez is, de szerintem ez érzelmi alapon esett szét teljesen. És akkor ezzel is így küzdöttem, akkor tavasszán volt egy olyan pont, amikor én kész lettem arra, hogy egy olyan lányjal találkozzak, aki terhes volt akkor, amikor
amikor velem ez történt, és el tudtam menni hozzá, és meglátogatni őt, és őt együtt látni a kisbabával, és nem okozott nekem semmi lelki törést. Akkor éreztem, hogy ez is egy ilyen fordulópont, és aztán zajlott tovább ez a próbálkozók. Inközben jártam egy kineziológushoz, ez egy 5 alkalmas folyamat volt. Nagyon sok mindent kellett feldolgoztam a saját gyerekkoromban kapcsolatban, szüleimmel kapcsolatban. És akkor, ahogy lezajlott ez az 5 alkalom, úgy éreztem, hogy most már így helyben vagyok, ment ugye a baba projekt, nem jött össze. Akkor már dolgoztatom. Igen, és akkor az egyik ilyennél azt mondtam, hogy ilyen nincs, elegem van, én még többet nőgyógyász, az én nem töltöm így a nyaramat, elegem van a vitaminokból, semmi nem fog segíteni, hagyjuk ezt a fenébe. És akkor és arra nagyon emlékszem erre a momentumra, hogy így a szívemből ez így kiszállt, hogy akkor én ebben tényleg belenyugszom, nem baj, ha ebből nem lesz most gyerek, és akkor igazából megfogant, és utána már azt éreztem, hogy igen, most már önmagam vagyok, egy sokkal magabiztosabb valaki, egy félelmektől megszabadult valaki, de ez igazából így a terhesség megszakításhoz képest, ez egy majdnem egy év volt, tehát egy ilyen 7 hónap, 7-8 hónap. Most elkezdett hajlított könyökkel cserélj oldalt. Felé kezdj el hajlítgatni, fölfelé is nyújtózkodni. Így jutottunk el Lidushoz, igen. Viszont a Pilates is sokat segített neked, ugye? Tehát, hogy a test, a lélek, meg a szellemnek ez az egysége, tehát az elengedések az írással, az elengedések az önmunkával, és a test kell ehhez? Tehát, hogy kell ahhoz, abszolút. Hogy figyelj rá? Nekem miért fontos? Nekem ott az egy nagyon... Egy ilyen lelki folyamat feldolgozásánál a mozgás maga. Egy nagyon kulcs dolog volt, hogy legalább egy dolgot tudtam irányítani, és az a testem volt. Tehát a lelkem szétcsúszott, bűntudatom volt, szégyenéztem, és minden, amit el lehet képzelni, de egy valahol magabiztos voltam, és az, amikor a saját testemmel bánok, mozgatom magam, és tornáztatom az embereket. És gyakorlatilag így egy hónap se telt el a terhesség megszakításig, és akkor én megcsináltam a saját stúdiómat, mert úgy éreztem, hogy ha az a gyerek elment, akkor egy másik gyerekbe bele kell tenni ezeket az energiákat. És igazából nagyon sok munka volt vele, de nagyon sok pozitív eredmény és is minden, jött vele. Szülés, minden. Ugye abszolút, tehát hogy ez így a stúdió megteremtésében is így szépen végigment. Meg hát nyilván a testgyakorlásban jó érzés volt azt látni, hogy akkor nem elhagyom magam, hanem akkor az alapom az megmarad, az erőm megmarad, hogy ki tudom magam húzni, hogy nem kell ugye így járnom, lesütni a fejem, majd mégis fel tudom emelni. Tehát pszichésen nagyon sokat adott az, hogy a fizikumom az jó volt és megmaradt, és én volt, hogy időnként itt így betettem a zenét, és táncoltam, majd a végén sírtam, volt, hogy itt edzettem, és a végén sírtam, de mindig, amikor jött valami ilyen feszültség, akkor én ezt így a sporttal, mozgással le tudtam vezetni. Tehát akkor sport, írás és önmunka. Igen. Ezt lehet mondani? Igen, igen. És hogyha valakinek ehhez nincs ereje, akkor érdemes valamilyen segítséget úgy igénybe venni, hogy illetve tulajdonképpen azt kérdezem, hogy amikor az első, tudod, amikor így nem löknek meg, hogy na indulj és csinálj, és fogom a kezed, és menjünk, hanem otthon fekszik az ágyban, depressziósan, és egyre rosszabbul van, hogy abból hogy lehet, neked is volt ilyen állapotod, vagy eddig nem jutottál el, és nem kellett, hogy ki gyere bele, mert hogy jött ez a blog Én ezekből szerintem magamat húztam ki. Tehát azon túl, hogy a férjem vagy a szüleim támogattak és megerősítettek abba, hogy bármivel segítenek és velem vannak, ott ők nem mondtak. Tehát ha azt lettek, hogy én most így szét akarok folyni, ők azt gondolták, hogy nekem akkor az a jó. Itt kettővel fölnyújtózol, és letesz másik fölhúr, és akkor készítjük a jobb karunkat, ha lefelé, tartsd meg a hasad. Mindig nálam jött el egy pont, hogy ez nem maradhat így. És ezeket én valahogy éreztem. Én a segítségkérésre nagyon nyitott voltam, tehát tudok, vagy olvastam olyan nőkről, akik büszkék rá, hogy egyedül végigcsinálták. Nem tudom, én egyedül nem tudtam volna. Tehát nekem kellettek azok a külső szakemberek, vagy sorstársak, vagy bármi ilyesmi, aki nekem segíteni tudott. És azokat a mélyben lévő frusztrációkat, azokat meg mindig is éreztem, tehát hogy ezek nem olyan dolgok voltak, amik a terhesség megszakítással jöttek elő, hanem amik évek óta bennem voltak, és most ez egy olyan lehetőség volt, hogy azt mondtam, hogy Timi, ettől rosszabb dolog veled nem történhet. Ha most se
forgatod meg a kereket, és nem építed újra az egészet, akkor soha. És ezeket a dolgokat szerintem megléphettem volna évekkel ezelőtt is önismereti munkába, de nem tettem meg, és nekem ez volt, hogy ettől lejjebb nincsen. És ha már itt vagyok, akkor induljunk el feljebb, és akkor nekem a szakemberek, akiket én megkerestem egy érzés alapján, azok segítettek. És nem tudom, én állítom, hogy ez rajtunk múlik. Tehát életünkért csak saját magunk vállalhatunk felelősséget. Tehát mondhatom, hogy nem tudom én ki a hibás, és mit lehet, és jön oda a férjem, és mit csináljon velem, de ha én nem látom be, nem ismerem el, hogy ezeknek az érzéseknek létjogosultsága van, hogy én lehetek szarul, lehetek nagyon szarul, nekem nem kell erősnek lennem a férjemért, az anyámért, és most a három gyerekem lenne, akkor is azt mondanám, hogy szerintem belefér az, hogy igenis, kinyilatkoztatod, hogy neked ez most borzasztóan fáj, mert onnan feljebb tudsz jönni. Hogyha ezt el sem ismered, hogy egy iszonyat mélyponton vagy, akkor nem tudsz kijönni. Szivárvány baba, azt mondjuk a Lidusról, mert hogy? Hát ugye többféle kifejezés van, ugye általában angyalbabának nevezik azokat a babákat, akik így elmennek, és akkor azokat a babákat, akik az angyalbabák után jönnek, őket szokták vigaszbabáknak is, én nem szeretem, mert én úgy voltam vele, hogy engem ne a kisbaba vigasztaljon meg, én meg vigasztalódom, és majd a kisbaba az egy ilyen ajándék lesz. És akkor ez a másik elnevezés, ez a szivárvány baba, mert hát igen, hogyha azt veszük, hogy egy kis babának az elvesztése az ilyen eső, vihar, felhő, akkor utána a következő kisbaba az tényleg olyan, mintha egy szivárvány lenne, tehát hogy így van értelme ennek a kifejezésnek. Hát azt hiszem, hogy ez egy gyönyörűséges végszó volt most a mai adásra, úgyhogy Timivel majd folytatjuk legközelebb. Sziasztok! És kérdezzetek tőle!